A csúcshoz közeledve mindig eszembe jut a e-bike dilemma. Emlékszem, gimisként borok voltunk, nem volt pénzünk ösztelós bringára. És akkor ott a fogason néztük a sok borzsú gyereket. A nyuci megvette a legújabb speci bringát nekik, és akkor osztottuk őket. Csírák, nem tudják kimozogni. Nekik jó lesz, nekünk nem kell. Aztán persze lett pénzünk. Minden haverom vett ösztelóst. Én is. Picit ugyanígy vagyok az e-bike-kal. Osztom őket. Csírák. Majd 60 éves papáknak jó. Meg rustáknak. Aztán ez pénzem, simán veszek egyet. De amúgy az meg igaz, hogy sokkal többet tudsz cangázni. Nem kell feltétlenül belelustulni. Na mindegy, szóval nem feltétlenül kell belekényelmesedni a jólétbe. Tehát simán lehet hardcore nyomni az e-bike-kal is. Egyelőre ez, tudom, ez nekem nagyon tetszik most, mert nincs pénzem. Ja, amúgy ez tényleg full ugyanaz, ami gimiben volt, mert amúgy ott is voltak ilyen pénzes gyerekek, akik meg nagyon faszán nyomták a bringázást. Tehát összefullos cangád van, az nem zárja ki, hogy true legyél. Na, ez itt elég szép.